Több kevesebb. A Spirit FM aktuális gazdasági műsora Rónai Egonnal. Mennyit ér a pénzünk? Hogyan érintenek minket a gazdasági intézkedések? Mi befektessünk? Vagy épp hogyan gazdálkodjunk? Minden, ami a pénztárcánkat érinti. A több-kevesebbet hallják a Spirit FM gazdasági magazinját. Rónai Egon vagyok, jó napot kívánok. Somodi Solymos Eszter a mai szerkesztőnk, a témáink pedig a Hajók elnöke folytatja a programját, mert hogy megválasztották újra. Aztán meglépték, mi lenne, ha nálunk is betiltanák, mint a britek, a gázfűtés alkalmazását egyelőre csak az új ingatlanokban. És mitől olyan drága Magyarország számára a piacon beszerzett elektromos áram? Mit gondolnak az önkormányzatok a jövő évi költségvetésről? Karácsony Gergely és Gémesi György tárgyalni voltak. Gémesi Györgyöt, a Magyar Önkormányzatok Szövetségének elnökét fogjuk kérdezni, és közeleg a gyermekétkeztetés államosítása, legalábbis ettől félnek a piacon működő cégek. Az egyiküket fogjuk ezügyben kérdezni. Itt van a vonalban a Hajók elnöke, Eszterhelyi Marcell. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Igazából kezdjük azzal, hogy a Hajók feladata, funkciója, szerepe és fontossága az hogyan összefoglalható? Köszönöm szépen a lehetőséget. A Hajók feladata az országos hallgatói ügyeknek a kihangosítása, a hallgatói önkormányzatok összefogása és olyan szakmai javaslatok megfogalmazása, amelyek bízva abban, hogy a felsőoktatás ugye előrébb megy, ezeket próbáljuk segíteni, illetve nyilván a problémás szituációkban pedig fellépni. Mennyire várják el önöktől a Hajók tagjai, tehát maguk az egyetemisták, hogy mondjuk politikai ügyekben, és hát elég sok politikai ügy került elő mostanában az elmúlt évtizedben mondjuk a felsőoktatás kapcsán, legyen hangos véleményük, hogy igazából álljanak bele ügyekbe? Éppen most ment le egy Aktív Fiatalok nevű kutatás, ami a felsőoktatásban tanulók politikai identitását megvizsgálja, és abból az jött ki, hogy a hallgatók racionálisan lázadó hallgatók, ezért nem közvetlen politikai fellépést várnak a szervezetektől, hanem azt, hogy bizonyos ügyekben lépjenek fel, ilyen például a lakhatásnak a kérdése, ami egy rendkívül fontos kérdés a hallgatók számára, vagy ugyanilyen kérdéskör az ösztöndíjak kérdése, hiszen ezek azok, amik legelemibbben érintik a felsőoktatásban tanuló hallgatókat. Hát a lakhatás problémáját láthatóan a kormány is érzékeli, mert most hirtelen eszébe jutott az, amit évek óta lehet hallani egyébként éppen a diákszervezetektől, hogy ezt meg kellene oldani. Az, ahogyan most ehhez hozzányúltak, az a Hajók egyetértésével találkozik? Így van. 2024 májusában a Hajók elfogadott egy Jövőkép 24 nevű dokumentumot, ami 7 különböző területen állapít meg fejlesztendő, javítandó vagy módosítandó területeket, ügyeket 41 témában, és ezek között a lakhatás is ott volt, a diákváros kérdése is ott volt. Én fontosnak tartom kiemelni, hogy itt a diákváros diskurzus mellett azért arról is kell beszélni, hogy az is elhangzott az utóbbi időben a kormányzat részéről, hogy kollégiumfejlesztést is fog végrehajtani a vidéki egyetemeken, mert azt látjuk, hogy van egyfajta férőhelyhiány, illetve a meglévő ingatlanoknak, meg a meglévő kollégiumnak az állapotán is kell javítani, fejleszteni, és mi úgy látjuk, hogy igen, a mi javaslatunk az beépült, és bízom abban, hogy a későbbiekben is, ahogy ez az ügy megy előrébb, ugye a javaslatainkkal tudjuk azt támogatni, hogy olyan megoldások szülessenek, amik a hallgatókat támogatják. Mindig szó esik, mert a pénzügyek azok mindig előtérbe kerülnek arról, hogy a tanulmányi ösztöndíjak összege, annak a mikéntje, a hozzáférés módja mennyire rendezett, illetve hogy mennyire követi az élet szabályait, változásait. Ön ezt hogy látja?
Én úgy látom, hogy 2020-ban volt az utolsó ösztöndíj alapemelés. A hallgatói normatívából számítják az egyetemek azt, hogy a hallgatók milyen ösztöndíjat kaphatnak. 2020 óta bekövetkezett infláció azért elvitte azt a 40%-os emelést, ami 2020-ban realizálódott. Akkor is amúgy hőokos javaslatra történt meg ez az emelés. Tehát most én nagyon örülök egyrésztről a kollégiumi kérdésben való előrelépésnek, de a továbbiakban is nagyon fontosnak tartanám, hogy az ösztöndíjak is emelkedjenek. Itt azt kell látni, hogy általában egy felsőoktatási intézménynél a hallgatók 5 és 20% közötti aránya kap valamilyen ösztöndíjat, hogyha szociális támogatásról beszélünk, ott pedig az átlag összeg 20-30 ezer forint szokott havonta lenni, és ezt fél évente 5 hónapra kapják meg. A tanulmányi ösztöndíj sajnos elvesztette azt a jellegét, ami igazából motiválni tudná abban a hallgatót, hogy a tanulmányaira koncentráljon, úgyhogy mindenképpen szükség lenne arra, hogy emelkedjenek az ösztöndíjak, és itt nem csak a tanulmányi ösztöndíjról, hanem a szociális ösztöndíjról is szó. Hát arról nem is beszélve, hogy ezek az összegek, ezek arra aztán tényleg édeskevésnek tűnnek, hogy mondjuk egy lakhatási problémát ennek segítségével megoldjanak. Miközben például egy ösztöndíjnak ez is lehetne az egyik fontos szerepe. Ha egy kicsikét ettől az ösztöndíj rendszertől ellépünk, akkor azt is látjuk, hogy az egyetemisták elsöprő többsége dolgozik a tanulás mellett. Miközben ugye az az elvárás velük szemben, hogy tanuljanak, és sőt, van most egy új elvárás, hogy lehetőleg családot is alapítsanak, erre különféle támogatásokat is helyezett a kormányzat. Nem sok ez egyszerre? Azt gondolom, hogy a hallgatóknak a hozzáállása erőteljesen megváltozott a munkavállaláshoz. Mi azt szoktuk mondani, hogy mi azt a munkavállalást tartjuk jónak, ami igazodik a szakjához, a tanulmányaihoz, mert az hozzáad az ő piaci értékéhez a későbbiekben, sikeresebben fog tudni menni előre a munkaerőpiacon. Azt nem tartjuk hasznosnak, hogyha ettől elvágód. Nyilván, hogyha valaki ilyet vállal, az általában azért van, mert rászorul anyagilag, és muszáj valamilyen munkát találnia. Itt van egy olyan fontos része is a felsőoktatásnak, hogy az a jó, hogyha a hallgató tudja, ha már dolgozik, tudja az órarendjét úgy igazítani, hogy ő tényleg tudjon valamilyen munkát vállalni, de végső soron nyilván itt az ösztöndíjnak az emelése az lehetne igazából az a mentesítő eszköz, ami csökkenteni ezeket a terheket, hiszen az egyetemi identitás, az egyetemi lét, a túlzott munkavállalása az nyilván elveszik, úgyhogy itt egy ilyen egy ilyen ellenhatás figyelhető meg. Amúgy van a hallgatókban szándék is arra nyilván, hogy dolgozzanak, de nagyon nagy része a hallgatóknak azért dolgozik, mert rászorul. Hát persze, annak lenne egy realitása, hogy a kompetencia szempontoknak megfelelve vállaljon munkát, és ne a pénzért elsősorban, hanem azért, hogy minél teljesebb tudással menjen ki az egyetemről a diplomájával a hón alatt. De hát, hogyha a McDonald'sban kell dolgoznia, mert hogy ott fizetnek normálisan, akkor abból alig ha lesz egy mérnökembernek valódi tudása. Viszont akkor itt a másik kérdés, a családos hallgatók kérdése. Ugye erre van támogatás is, sőt, hogyha igazán belegondolunk, akkor erre van igazán támogatás. Igen. Itt ami szerintem fontos a családos hallgatók esetében, hogy nyilván a kollégium számukra is nyitva kell, hogy álljon, legyen olyan kollégiumi férőhely, ahova akár családostul, és azt gondolom, hogy a diákváros erre amúgy nyújthat majd megoldást, illetve a velük szemben nyilván rugalmasságot is érdemes tanúsítani. Én amúgy abban is hiszek, hogy ahogy a munkaerőpiacon látható, hogy különböző óvodákat kezdenek kialakítani, akár a munkahelyek, úgy egyetemi óvodák is tudnak amúgy létrejönni. Van is erre amúgy egy-kettő példa, tehát szerintem érdemes megkeresni azokat a pontokat, ahol a felsőoktatásban való tanulás által keletkezett nehézségek miatt valamennyi terhet levegyenek a felsőoktatási intézmények azoknak a válláról, akik család mellett vállalnak tanulmányokat. Önt újra választották az elnökséggel együtt. Van olyan programpontja az elnöki programjának, amit most különösen a hallgatók figyelmébe ajánl, ami valami újszerű, vagy valami olyat hozna, ami valódi segítség a hallgatóknak?
Itt nagyon sok témáról beszéltünk már, az ösztöndíjat nyilván szeretnénk tovább vinni. A lelki egészség területén is azt látjuk, hogy további előrelépésre van szükség, és azt gondolom, hogy a hőoknak van is egy olyan funkciója, hogy amellett, hogy javaslatokat tesz, megoldásokat is próbál kínálni, ezért elindítunk egy egészségtervező programot, ami egy személyre szabott egészségtervet fog biztosítani azoknak a hallgatóknak, akik részt vesznek ezen a szűrésen. Ez egy egészségügyi, fizikai és mentális szűrés, amit végzős orvostan hallgatók végeznek el a hallgatótársaik számára. A szűrés végén kapnak egy egészséglapot, amiben gyakorlatilag egy tervet kapnak arra vonatkozóan, hogy hogyan érdemes étkezni, mentális egészségben mire érdemes figyelni, hogyan érdemes mozogni. Ez nyilván egy kampányszerű projekt, viszont fontosnak tartjuk felhívni az egyetemisták, hallgatótársaink figyelmét arra, hogy a lelki egészség az nyilván nagyon sok esetből a fizikai egészségből is ered, ezek párban járnak. Ezt a projektet már teszteltük, 300 hallgató részt vett a szűrésünkön, ebben a fél évben 4 egyetemen szeretnénk szűrést lebonyolítani, és a következő fél évben az edukáción, 6 felsőoktatási intézményben, illetve az EFOT-on is szeretnénk ilyen szűrést lebonyolítani. Végső számokat még nem látunk, azt látjuk, hogy egy ilyen egészségtervező napon kb. 200-300 hallgató az, aki ebben a szűrésben részt tud venni, és ezt a programot szeretnénk fejleszteni. Nyilván ez egy apróság ahhoz képest, hogy a lelki egészség milyen fontos téma, de bízunk abban, hogy fel tudjuk hívni a hallgatók figyelmét arra, hogy ők mit tudnak tenni, mi ehhez szeretnénk nekik biztosítani egy hátteret. Ha jól tudom, pedagógusként végzett, ugye magyar történelem szakos. Így van. És tanít is? Nem, én nem tanítok. Én jelenleg az ELTE vezetés és szervezés képzésére járok, illetve mellette a hőok elnökséget viszem, a tanítás az már így nem fér. És akarna tanítani? És ezt most igazán is minden szemrányás nélkül kérdezem. Pont azért kérdezem, mert ugye ez egy állandó téma a pálya elhagyása pedagógusoknál és a végzett pedagógus hallgatóknál főleg. Igen. Én nagyon hiányzik a tanítás, én nagyon szerettem a gyakorlatomat csinálni, rendkívül izgalmas időszak volt a technikumban, egy technikumban dolgoztam gyakornokként, és én nagyon örülnék, hogyha mikor én itt végzek akár, akkor tanárként is folytathatnám, egyelőre még nem tudom. Nekem most az ismerősi körömben a volt szaktársaim, akik végeztek tanárként, vagy együtt végeztünk tanárként, ott többen dolgoznak most friss pedagógusként. Én most úgy látom, hogy egy kicsit a helyzetük az javult, de azt gondolom, hogy mindig elsődleges feladat az, hogy a pedagógusok megbecsültségét azt erősítsük és támogassuk. Mondom ezt úgy, hogy pedagógus családból mindenképpen szívügyem ez a téma. Én bízom benne, hogy még úgy fogja hozni a sors, hogy taníthassa. Eszterhalyi Marcellt hallották, a HOK elnökét, hát akkor sok sikert elnökként, és majd ha addig nem beszélnénk, sok sikert pedagógusként, de lehet, hogy addig még összehoz minket a mi szakmánk. Köszönöm én is, viszonthallásra. Viszonthallásra. Több, kevesebb. A Spirit FM aktuális gazdasági műsora Rónai Egonnal. Folytatjuk gazdasági magazinunkat, ez itt a Több-kevesebb a Spirit FM-en. Holoda Attilát, energiapiaci szakértőt keressük, hogy megtudjuk egyrészt, hogy miért ilyen iszonyat drága a nemzetközi piachoz képest Magyarországon a villanyáram beszerzési ára. Nem számunkra, az állam számára, de hát azért ez felvet bizonyos kérdéseket. Másrészt van arra példa, hogy azt tervezik Nagy-Britanniában nevezetesen, hogy betiltsák a gázfűtés alkalmazását. Két különböző ügy, de mind a kettő szakértőért kiállt, úgyhogy kiáltok Holoda Attilának. Jó napot kívánok, üdvözlöm a hallgatókat. Én is jó napot kívánok. Szóval kezdjük az árammal. Ez a dolog, ez arról szól, hogy napok óta, nem is tudom, egy hete nem süt Magyarországon a nap, tehát nem termeljük az áramot azokkal a háztetőre, meg szántóföldekre, meg mindenfelé kijelzett eszközökkel, amikor olyan rondák, és azt hiszük, hogy ez oldja meg az életünket?
Hát részben igen, részben erről is szól, hiszen ilyenkor, amikor bejön ez a szürkésebb időszak, ez Dunkelflautének hívják a németek csúnya szóval, tehát egy ilyen sötétség időszaka, amikor nem fúj a szél és nem süt a nap, akkor bizony problémát jelent azoknál a villamosenergia ellátás, akiknél nagyon erősen vagy túl domináltan vesz részt a villamosenergia termelésbe, például a napelem, így nálunk is. Különösen akkor, hogyha nincs elegendő kiegyensúlyozó kapacitás hozzá, azaz nincs olyan más típusú erőmű, amit ilyenkor gyorsan föl lehetne futtatni, elsősorban földgázos vagy éppen olajüzemű fűtőerőművek. De hát azért a probléma ennél összetettebb, és ugye azonnal jöhet a kérdés, de miért pont csak nálunk, hiszen Hát máshol is vannak hasonló rendszerek. Itt azért nagyon látni kell azt is, hogy a magyarországi villamosenergia fogyasztásnak egy jelentős részét teszi ki még mindig az import. De azt jelenti, hogy éves átlagban is nagyjából 22-25% környékén van az import mennyiség, és ugye ebbe az importba alapvetően az összes környező ország valamennyire részt tud venni, sőt volt egy úgynevezett aranytartaléka ennek a régiónak korábban, ez Ukrajna volt, amelyik egy nagyon erős exportáló, villamosenergia exportáló ország volt korábban. Igen ám, de az orosz támadások jelentős része a villamosenergia infrastruktúrát célozta, magyarán mondva szétbombázták, szétrakétázták ezeket a rendszereket, és mára Ukrajna nemhogy exportálna villamosenergiát, és kisegítve ezzel az importra éhes közép-európai országokat, hanem bizony maga is importra szorul. Ez azt jelenti, hogy egy újabb igény jelent meg a piacon, ami azért már teljes egészében megváltoztatja a hozzáférés lehetőségét, és hogyha sokkal több az igény egy ilyen régiós piacon, akkor bizony ahhoz kapcsolódó árak is azonnal följebb mennek. Hogy értsék a hallgatók, hogy mekkora a különbség, 2 nap alatt nőtt Magyarországon a 3-szorosára a villamosenergia tőzsdei ára, ami hát azért azt jelzi, hogy valószínűleg nem voltunk elég körültekintőek, vagy elég, nem tudom, előrelátóak. Mert hogy hát azért azt lehetett tudni, hogy előbb-utóbb jön a köd. Így van, tehát ez azért alapvetően stratégiai probléma, méghozzá energiastratégiai probléma, hiszen pontosan tudtuk, hogy úgy nagyjából 2000-től kezdődően fokozatosan estek ki a rendszerből különböző villamos energiát termelő erőművek, elsősorban a korszerűtlen szenes erőművek, amiktől megváltunk, de volt gázos erőmű is, például a tiszai hőerőmű, ami leállt 2015-ben, és nem történt pótlás ezeknek az erőműveknek, hanem minden politikus, minden politikai erő arra hagyatkozott, hogy nem baj, majd veszünk importból, hiszen az import látszólag korlátlannak tűnt akkoriban, csak hát senki nem számolt egy ilyen helyzettel, hogy például Ukrajna kiesik, mint nagyon komoly exportőr ebből a rendszerből, illetve hát a klímaváltozás hatásának következtében azt tapasztaljuk, hogy miközben Spanyolországot, meg Portugáliát hatalmas esőzések érik, közben meg a balkáni régióban, amelyik villamosenergia tekintetében eléggé hagyatkozott a vízenergiára, ott bizony asszályos időszak van, és az asszály miatt nincs akkora hozama ezeknek a folyóknak, tehát nagyon nehezen tudnak besegíteni ezek is az importban. Erre nyilván nem a hagyományos erőművek a megoldás, mert hát hiszen az ellen küzdünk, hogy azok a környezetszennyező hatásukat minél kevésbé tudják érvényesíteni, akkor Paks 2? Hát Paks 2 az mindenképpen megoldás lehet, csak hát közben meg azt látjuk, hogy 10 éve írták alá a Paks 2 szerződését, és mindig csak a gödörnél tartunk, úgymond, tehát még az első beton kiöntése sem történt meg, és ezt is majd talán jövő év elejére ígérik. A mostani nagyon-nagyon pozitív várakozások is nagyjából 2032-2033-ra ígérik, hogy Paks 2 megjelenhet a rendszerbe, azért a realitás inkább 2035-öt jelez, hát addig azért még van 11 év, és valahogy túl kellene élnünk ezt az időszakot, különösen annak fényében, hogy közben meg éppen a kormány motivációjának hatására egyre több energiafalu iparág érkezett Magyarországra, lásd akkumulátorgyárak, lásd autógyárak, amelyek elképesztő mennyiségben növelik, vagy várhatóan növelnék az ország villamosenergia felhasználását. Talán azt tudom mondani, hogy ebből a szempontból még egy kicsit szerencsés is, hogy a villamos autók, tehát az elektromos autók iránti kereslet egy picit visszább esett, és visszáfogták ezek a gyárak is az eredetileg sokkal dinamikusabb fejlődésüket, mert ha most ott tartanánk, hogy mindenki annyit fogyasztana, amennyit előre jelzett, hát bizony nagyon-nagyon komoly problémák lennének
segítsenek a villamos energiaellátásban. És akkor a másik téma, 2027-től tervezi betiltani a gázfűtés alkalmazását az új építésű otthonokban az Európai Uniótól függetlenedő, de mégis afelé kacsingató Nagy-Britannia. A kacsingatást arra értem, hogy az Unióban is van egy ilyen terv, és hát ez lenne a prototípusa annak, hogy mi történik akkor, hogyha a britek ezt megteszik. Hát igen, ez egy nagyon érdekes szituáció, különösen annak fényében, hogy azt azért tudni kell, hogy egészen más a különböző országoknak a primér energia felhasználási típusa, például a fűtési célú. Magyarország, vagy éppen Hollandia ebből a szempontból nagyon magasan a földgázra hagyatkozik, hogy más nem mondjak, Magyarország esetében közel 60% az, amit földgázból használnak fel fűtési célra a lakosságnál, tehát a háztartásoknál is. Nyilvánvaló, hogy egy ilyen változtatás abba az irányba próbálná eltolni a fűtési rendszereinket, hogy próbáljunk korszerűbb, megújulóbb, kevésbé környezetszennyező változatok felé elmenni, de hát nem véletlen az sem, hogy például Nagy-Britanniában sem azt mondják, hogy akkor minden korábbi lakást és házat át kell alakítani az új típusú fűtésre, hanem az új építésű házak esetében szeretnék elérni azt, hogy már ne is készüljenek olyan házak, ahol gázkazának vagy gázzal történő fűtést legyen, hanem menjen el ez az irány elsősorban a megújuló alapon lévő villamos energiafűtés irányába. Hőszivattyúk nyilván ebből a szempontból a legjobb megoldás. Tehát azért Magyarország esetében is, és Európai Unió esetében is azért ez a probléma, vagy ez a kezdeményezés azért olyan problémát fog szülni, hogy ha tudjuk elegendő energiával ellátni, és ugye épp az előbb beszéltünk arról, hogy villamos energiából már a mostanit is nagyon nehezen tudjuk a mostani igényt kiszolgálni, akkor mi lesz egy ilyen esetben? Tehát mindenképpen szükséges, hogy maguk az ellátórendszerek is tudjanak igazodni, önmagában kevés az hozzá, hogy megszületik egy politikai döntés, mert nincs mögötte mondjuk villamos energiaellátási kapacitás, akkor bizony hiába húznak ilyen döntéseket, nem fogja tudni megvalósítani még az új építésű lakásoknál sem az építtető. Visszakanyarodva viszont még egy utolsó kérdés erejéig az alapfelvetéshez, hogy miért ilyen drága Magyarországon most az áram, és hogy ilyen borús, ködös, párás időben mit termel egyáltalán áramot Magyarországon. Az, hogy ennyire elterjedni látszik a különböző panelek megjelenése. Most ugye a legkisebbeket éppen meg akarják szüntetni, tehát nem akarják engedélyezni azt, hogy az erkélyeken mindenki maga elhelyezhesse a napelemet. Az igazából egy zsákutca ilyen módon? Hát akkor mindenképpen zsákutca, és én azt szoktam mondani, hogy az, hogy most nagyjából kb. 7000 megawattnyi beépített napelem teljesítmény van Magyarországon, az ma már abba az irányba tolja el, hogy sokkal inkább bizonytalanabbá válik a saját energiaellátásunk, hiszen amikor süt a nap, akkor nincs probléma. Ráadásul még többletenergiát is termelünk, csak éppen a többletenergia tárolása hosszú távra nem megoldott. Az nem olyan, mint a földgáz, hogy lerakom a nyári időszakban a föld alá, aztán amikor kell télen, akkor kiveszem. Sajnos a villamos energia tárolása az nem egy megoldott probléma, különösen nem nagy mennyiségben, és ugye azt láttuk már, egyébként volt erre példa a nyári időszakban is, amikor hirtelen mindenki hazament a lakásába, de még a klímát bekapcsolta, mert meleg volt, de a nap már lement, és akkor is okozott ez zavart. Tehát sokkal inkább oda kellett volna arra figyelni, hogyha továbbiakban is ilyen, hát mondjuk úgy, hogy forradalmi gyorsasággal terjed a napelem, és ugye a célok szerint nagyjából 10-12 ezer megawattnyi beépített teljesítményt akarnak elérni 2030 környékére, akkor bizony az azzal jár, és sokkal erőteljesebben kell odafigyelni arra, hogy magát a rendszert, tehát a hálózati rendszert is fejlesszük hozzá, legyenek benne azok a tartalékok és tárolók, amelyek képesek ellensúlyozni azokat az időszakokat, amikor már lement a nap, és nem tudunk ezzel a sok-sok beépített teljesítménnyel mit kezdeni. Holoda Attilát hallották itt a több-kevesebb műsorában, energiapiaci szakértőt. Köszönöm szépen. Nagyon szívesen, minden jót. Több-kevesebb. A Spirit FM aktuális gazdasági műsora Rónai Egonnal. Egyeztetésre, bár ahogy Karácsony Gergely fogalmazott, inkább bejelentésre hívta a kormányzat az önkormányzatok vezetőit, illetve az önkormányzati szövetségek képviselőit. Ott volt Gémesi György Gödöllő polgármester, a Magyar Önkormányzatok Szövetségének elnöke is, és hát nem tudom, mennyire ért egyet azzal a Karácsony Gergelytől származó mondattal, hogy valójában ez egy padlás kisöprés, ez az új költségvetés, és nem más. Jó napot kívánok Gémesi Györgynek!
Jó napot kívánok, és köszöntöm a rádió hallgatókat. A padlás kisöprés folytatódik, tehát inkább ezt mondanám, és hát kérdés, hogy van-e még valami a padláson, ugyanis az egyeztetésen, amit úgy hívnak, hogy Önkormányzatok Nemzeti Együttműködési Tanácsa, a kormány és önkormányzati érdekszövetségek közötti egyeztető fórum. Itt valóban kaptunk egy tájékoztatást a 2025 évi költségvetésről, ugye írásos anyagot előre nem kaptunk, ott számolgattunk és néztük a következő évi költségvetés önkormányzati fejezetének következményeit, és hát valóban úgy tűnik, hogy több olyan pontja van, ami a következő esztendőre egyetértve a Költségvetési Tanács véleményével, mi szerint kockázatos bevezetni a járások, a versenyképes járások finanszírozására a 65 milliárd forintos iparüzési adó elvonást, tehát egyetértve ezzel is gyakorlatilag valóban egy elég nehéz éve nézünk. Persze mindig így volt ez, és valahogy túléltük, de most megint egy olyan rogyantóütést kapnak a települések, aminek a kimenetele jelenleg még nem látszik teljes mértékben. Arról van ugyanis szó, hogy az önkormányzatoknak fizetni kell adót az államnak, ezt úgy hívják, hogy szolidaritási adó, eddig ez 307 milliárd volt, most 360 milliárd forintra emelkedik, hiszen nő az iparüzési adó mértéke, és emellett a 60 milliárdos, majdnem 60 milliárdos emelkedés mellett egy 65 milliárd forintos elvonás keletkezik az iparüzési adó fejezetben, ez pedig az úgynevezett versenyképes járások program, ami egyébként tulajdonképpen akár lehet jó is, hiszen a térségben marad a pénz, de ez egy újabb elvonás, az azt jelenti, hogy az a többletbevétel, ami az iparüzési adó kapcsán keletkezik, az eltűnik az önkormányzatoktól, és ez azért baj, mert az állami támogatások, és itt jön a második lába a költségvetésnek, gyakorlatilag nominál értékben 1%-ot növekednek, és azért az elmúlt esztendőben ugyan hivatalosan az infláció 5% alatt volt, de ami a számunkra vonatkozó része ennek, ez 9 és 10%. Tehát ennyivel ér kevesebbet a pénzünk, miközben emelkednek a bérek, ami persze nyilván jó, el is várják a dolgozók, miközben egyébként emelkednek a költségek, miközben ott vannak továbbra is a megnövekedett energiaköltségek, és hát ugye nem csak működni, hanem fejleszteni is kellene. Tehát ez a kettő lába a költségvetésnek elég nehezen tolerálható következő esztendő viszonylatában. Azt hozzá kell tenni, hogy a jövő évi minimálbér, garantált bérminimum és a pedagógus béremelés költségeit, legalábbis most szóban az hangzott el, a kormány fedezi, tehát ezzel meg fog növekedni az önkormányzatoknak az állami támogatása, de ugye ez feladattal terhel, tehát ez sok mozgásteret számunkra nem fog adni. Azt mondják, hogy viszont az a pénz, amit elvonnak az iparüzési adó föléből, tehát a növekedő iparüzési adó mértékből, az a pénz az ott marad a térségben. Ezzel szokták vigasztalni azokat, akik ezügyben megszólaltak az elmúlt egy hónapban, hogy miért vonják el, hogy azt akár megkaphatja az a város is, amelyiktől elvonták. Hát pályázhat a saját pénzére, akkor mondjuk így, igen. És esetlegesen kap belőle valamit, vagy nem kap, mert ennek a pályázati körülményeit is elmondta a kormány képviselője, hogy ugye ugyan a járás polgármestereinek tanácsa a megyei közgyűlés elnökének elnökletével, aki egyébként mindenütt fideszes, javaslatot tesz a pénzfelhasználásra, hangsúlyozom, javaslatot. És kérdezzük, ki dönt? Hát a kormányzati szinten döntenek erről, a rendelkezésre álló összeg kétszeresét le lehet pályázni, és a feléről dönt majd, hogy kikapja meg a kormányzat, és ez a fórum, ami eredetileg úgy volt, hogy nem dönt, hanem csak javaslatot tesz. Tehát valóban itt marad a térségben, és ez jó dolog, mert területfejlesztési célokat szolgálhat. A településeket összekötő út, kerékpárút, stb. De működésre csak 5% használható, a többi fejlesztésre, és mondom még egyszer, a döntéshozó fórum nem helyben marad.
A pénz itt került felhasználásra, de ez ettől még azoknak a településeknek, akik befizetik ezt az adót, nem fogja segíteni a mindennapi. Hát ez sovány vigaszt lesz. Azt mondta nekem egy polgármester egy-két nappal ezelőtt, hogy valójában mondhatna azt is az állam, hogy ezeknek az önkormányzatoknak azon kívül, hogy tartsák fenn a város hétköznapi működését, semmi értelme. Tehát mint egy vállalat úgy kéne kezelni, és viszontlátásra. Mit gondol erről? Azért ennek a munkának van szépsége, mert itt lakik a településünkkel ugyanúgy 9,5-10 millió ember, mint a kormány alá és a parlament alá működtetésével működtetett ország. Hát persze, csak mennyi eszköze maradt egy polgármesternek arra, hogy valóban beleavatkozzon pozitív értelemben is a kerület dolgaiba, a város ügyeibe, és így tovább. Nagyon-nagyon kevés eszköz maradt, és ez nagyon elszomorító, hiszen mi, ha sikeresek vagyunk, az a kormány sikerességét is erősíti, és azt gondolom, hogy ilyen tekintetben az önkormányzatok együttműködése az országnak az érdeke, és mi nyitottak is vagyunk egyébként ezekben a kérdésekben nagyon-nagyon sok minden területen, de így, hogy gyakorlatilag tájékoztatást kapunk, beleszólási lehetőség nélkül, ez nem azt jelenti, hogy érdemi egyeztetés történhet ezen a területen. Van még egy nagyon lényeges dolog, elhangzott ezen az ülésen, márpedig Szita Károly fideszes polgármester részéről, aki a Megyei Városok Szövetségének az elnöke, hogy az lehetne egy kompromisszum, hogy ezt a többletadót, ami a térségben marad, a járások területén kerül szétosztásra, ezt a befizetendő szolidaritási adó terhére biztosítanák, azaz annyival csökkenne a befizetendő szolidaritási adó. Ez számunkra is elfogadható és támogatható, ez legalább egy pici levegőhöz juthat bennünket. Hát bízom benne, hogy egy fideszes lobby talán erősebb hatékonysággal bír ezeknek a döntéseknek a területén, mint mondjuk az önkormányzati egy érdekegyeztető fórum. Hát ha ott még egy ilyen mozgástér ki tud alakulni, ez azt is jelenti, hogy nem csak a nem fideszes önkormányzatok vezetői szólaltak meg ebben az ügyben, megszólal Debrecen polgármester, Balassagyarmat polgármestere, most Szita Károly mondott egy ilyen javaslatot, ami számunkra tulajdonképpen elfogadható és támogatható, bízunk benne, hogy talán eljut oda, hova kell. Gyémesi György Gödöllő polgármester, a Magyar Önkormányzatok Szövetségének elnöke tájékoztatott minket arról, hogy hogyan tárgyalt a kormányzat nevében a tárgyaló delegáció az önkormányzatok vezetőivel. Hát így. Köszönöm szépen, polgármester úr. Köszönöm szépen. Több, kevesebb. A Spirit FM aktuális gazdasági műsora Rónai Egonnal. Folytatjuk a több-kevesebb műsorát. Van itt egy salátatörvény tervezet, amely nagyon furcsa módon mást és egészen más irányokat is tartalmaz, mint amiről szól. A gyermekek védelméről és a gyámügyi igazgatásról szóló 1997. évi 31. törvény módosításának 4. paragrafusáról van itt szó. Ez a világon semmit nem mond szerintem a legtöbb kedves hallgatónak. Főként akkor, hogyha a gyermekek védelmével kapcsolatban a gyermekétkeztetéssel kapcsolatos ügyvitelre vonatkozó törvénymódosításon töri a fejét a kormány. Magyarán szólva, hogy a krétán keresztül lehetne csak és kizárólag a gyermekétkeztetéssel kapcsolatos ügyeket intézni. Ez lehet, hogy logikus, de mégiscsak furcsa, úgyhogy Hatolkai Mátét kérdezzük, egy közétkeztető cég ügyvezetőjét, hogy mit gondol róla. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Szóval én azt gondolom, hogy az önmagában fura, hogy arra akarják kényszeríteni mondjuk az önkormányzatokat, amelyek a gyermekétkeztetések egy részéért felelnek, hogy ne ők, és ne közvetlenül a szülőkkel kapcsolatban lévő banki ügyleteket intézzenek, hanem majd ezt a krétán keresztül. Önmagában az a változtatás, hogy a gyermekétkeztetéssel kapcsolatos ügyintézést, ahogy szerkesztő úr is mondta, a krétába akarják implementálni. Ez alapvetően üdvözlendő és tényleg logikus, hogy a szülő a gyermekével kapcsolatos iskolai ügyeket egy rendszerben el tudja intézni. Ami számunkra furcsa, hogy semmiféle szakmai egyeztetés nem előzte ezt meg, sem a közétkeztetési szektor képviselőivel, sem pedig az önkormányzatokkal, akiknél jelenleg ugye a közétkeztetési feladatellátás van. A probléma az, amit mi látunk, és nyilván egy ilyen törvénytervezetnél az ember már gyanakvó, hogy mi ennek a célja, hogy nem látjuk
ebből a törvényből, hogy a közétkeztetők, hogyha a krétába bekerülnek az adatok, rendelések, hogy fognak napi adatokhoz jutni, illetve nagyon érdekes része ennek a törvénytervezetnek az, hogy a krétában szeretnék az étkezéstérítési díjakat beszedni, aminek egyenlőre a jogalapján sem látjuk, hiszen a beszedőnek, annak az önkormányzatnak, vagy egyéb egyházi magánintézmény esetén a fenntartónak kell lennie, és hogy ez a pénz ez mikor és hogyan fog a közétkeztetőkhöz. Na hát itt ez a lényeg, én azt hiszem, tehát az a fajta logika, hogy mindent a krétába, amelyik működik úgy, ahogy működik, néha több gonddal, néha kevesebbel, de végül is működik. Arra azt lehetne mondani, hogy még csak-csak. Na de ki fogja kiszámlázni a pénzt? Ki fogja beszedni a pénzt? És ki ül majd a pénzen? Hát ugye egy nagyon érdekes csavar a történetben, hogyha mondjuk az önkormányzat a közétkeztető, akinek a számlát ki kéne állítania, akkor ugye jogilag hogy fog az kinézni, hogy a krétában állítódik ki a számla, amely rendszernek ugye az önkormányzatokhoz nem sok köze van. Hogy fog az kinézni, hogy a pénzbeszedő az egy másik szervezet lesz, aki adott esetben esetleg nem is a számla kiállítója. Tehát nagyon sok kérdés van előttünk. Hát ez mondjuk jogilag is érdekes, mert én nagyon szívesen kiállítok az ön cégére egy jelentősebb összegű számlát, de hát milyen alapon? Igen, hát, ez a kérdés merült föl bennünk is. Illetőleg ugye láttunk már olyat többek között a hulladékgazdálkodásnál, hogy létrehoztak egy központi pénzbeszedőt, ugye annó, majd ez a központi pénzbeszedő valamilyen logika alapján visszaosztotta a pénzt a hulladékgazdálkodás bonyolító társaságoknak, 30 napra, 60 napra, 90 napra soha, és aki ezt nem bírt a likviditással, azt ugye az állam nagy kegyesen megmentette azzal, hogy átvette tőle a tevékenységet. Erre gyanakszik ez esetben is? Az ember egy idő után gyanakvó. Nem tudom, hogy a térítési díjbeszedés részében milyen más logikát lehetne belelátni, mert még az adminisztráció része az érthető, elfogadható, adott esetben üdvözlendő is. A pénzügyi része az viszont azt gondolom, hogy gyanakvásra ad okot. Az elmúlt években ebben a műsorban is beszéltünk arról, hogy nehéz helyzetbe kerültek időnként a közétkeztetéssel foglalkozó cégek. Azt feltételezem tehát, hogy ez nem minden idők legnagyobb üzlete, lehet, hogy az aranybányászat egy jó területen jobban fial. De ennek ellenére, akik talpon vannak, nyilván meglátják benne, megtalálják benne a saját számításukat. Mitől lehetne ez egy ilyen nehézségekkel küzdő terület ennyire vonzó valakinek? Én azt gondolom, hogy itt a közétkeztetésnek az élelmiszer alapanyaggal való ellátása lehet a vonzó. Mert hogy iszonyatos mennyiségről beszélünk nyilván. Így van. Ez nagyságrendileg egy éves szinten 200 milliárdos üzlet. Maga a teljes közétkeztetés az valahova ilyen 5-600 milliárd közé tehető. Ha tisztességesen, én közétkeztetőként azt mondom, hogy ezt tisztességesen csinálja az ember, akkor nincs benne buli. Ez most ezt tudja, hogy ez egy olyan mondat volt, amire én visszakérdezek, az nem jó. Tudom. Mert akkor miért csinálja? Igen. De értem, amit mondtál, tehát nem ez a nagy üzlet. Tehát akkor úgy fogalmazom meg, hogyha az ember minőséget szeretne a gyerek tányérjára tenni, akkor nincs benne buli. Ha megalkuvó képes lenni a minőségben, akkor tud belőle profitot csinálni. Hát és hogyha ez egy 500 milliárdos üzlet egy évben, akkor azért elég sokan lehajolnának, hogyha mind az övék. Igen. Azt érzi, hogy ez valami ilyesmiről szól, mert ebbe az irányba mutat minden? A közétkeztetés rendszerét egyébként nagyon-nagyon régóta kerülgetik alulról, fölülről, előről, hátulról. Ugye próbálták a kórházi élelmezéseket már úgymond privatizálni, vagy magánvállalkozók kezébe kiadni annó.
15 évvel ezelőtt is, nem tudom, hogy emlékszünk a sármelléki ételgyár történetére esetleg, ami egy vonatkozó kezdeményezés volt, aztán valahogy mindig mindenki rájött, hogy ez egy nagyon meleg pite. Mi attól félünk nagyon, hogy ha ezt átgondolatlanul rovans jelleggel vezetik be, akkor akkora káoszt fognak okozni, hogy esetlegesen a szektor működő képességét veszélyeztetik. Nagyon-nagyon jó lenne, hogyha elkezdődnének szakmai egyeztetések az ügyben, hogy ebből ne legyen nagyon nagy baj. És azért azt tudjuk, hogy a szülőt vagy a választópolgárt azért kevés érzékenyebb ponton lehet eltalálni, mint a gyermeke. Hát meg azért is jó lenne egy egyeztetés, hogy kiderüljön, hogy valójában itt mi a szándék, és hogy kinek mi a szándéka, vagy kinek van szándéka, amit megpróbál az állam valamilyen módon megtámasztani egy törvénymódosítással. Hát meglátjuk, most legyen ez egy felhívás keringőre, tehát valaki álljon szóba a területen dolgozó cégek vezetőivel, és tájékoztassa őket, és aztán majd minket is. Úgyhogy Hatolkai Máté, köszönöm, hogy felhívta a figyelmet, egy közétkeztető cég ügyvezetőjét hallották egy törvénymódosítás kapcsán, amelyik több kérdést vet fel, mint amennyi választ tartalmaz. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen. És köszönöm önöknek is a figyelmet, kedves hallgatók, ez volt már a Több-kevesebb a gazdasági magazin itt a Spirit FM-en. Ugyanebben az időpontban hallhatnak minket holnap is. Viszonthallásra.